ahogy halból is nagyon sok faj él a folyókban, úgy sajnos mikroműanyagból is többféle van bennük. Most egy egyszerű terepi kísérlet során azt fogjuk felderíteni, hogy milyen típusú műanyagokat találunk a folyókban, illetve a folyók üledékében. Méghozzá olyan egyszerű eszközökkel, amik elférnek egy hátizsákban. Tervezzétek meg, hol fogtok mintát venni. Érdemes a víz színéhez közel finom homokos mintát gyűjteni. A spakli segítségével vegyetek mintát a legfelső üledékrétegből, így biztos, hogy a legutolsó árhullám üledékét mintázzátok majd meg. Megjelöljük azt a pontot a térképen, ahol vagyunk, és a koordinátákat pedig feljegyezzük, hogy később tudjuk rögzíteni a hajónaplóban. Gyűjtsetek össze több pontról anyagot, és keverjétek össze. A mintát helyezzétek befőttes üvegbe, és jól zárjátok le, nehogy a hátizsákba boruljon útközben. Következhet a minta előkészítése. Vegyétek elő az eszközöket a kincses ládából. A mintából helyezzetek 5-10 dekagram üledéket, ez körülbelül 3-4 evőkanál, a szitára. Tartsátok a csap alá és folyassátok át a szitán a vizet, közben apró mozdulatokkal körkörösen mozgassátok a szitát. Így kimossátok az agyag és iszap szemcséket. Először távolítsátok el a felesleges szerves anyagokat, nagyobb leveleket, gyökérmaradványokat, mert ezekre most nem lesz szükség. Addig kell a mintát átmosni, amíg az víztiszta nem lesz. A mintát vizsgálhatjátok a szitaszöveten is, de óvatosan átmoshatjátok egy petri csészébe. Érdemes a napon hagyni pár órát, hogy a víz elpárologjon a mintából, és elkülönüljenek a részecskék. Ilyenkor ferdén borítsátok rá a tetejét, hogy ne kerüljön bele mikroműanyag a levegőből. Vizsgáljuk tovább a szitaszöveten vagy a petri csészében lévő anyagot. Az UV-lámpa segíthet abban, hogy azonosítsátok a mikroműanyagokat, mivel egyes műanyagok fluoreszkálnak, amikor ultraibolya fény éri őket. Sötétítsétek el az osztálytermet, vagyis a laboratóriumotokat, és világítsatok rá a mintára. Ha fluoreszkáló fényt láttok, az valószínűleg mikroműanyag. Használjatok nagyítót vagy mikroszkópot a minta részletesebb vizsgálatához. Keressetek olyan apró részecskéket, amelyek műanyagra emlékeztetnek, például színes vagy átlátszó szálak, foszlányok. Használjátok a mikroműanyag határozót, hogy azonosítani tudjátok, milyen típusok fordulnak elő a vizsgált üledékben. A kutató munka fontos része a kapott adatok összegyűjtése. Rögzítsétek a hajónaplóba a beazonosított anyagokat, és azt se felejtsétek el feljegyezni, hogy honnan származik a minta. Észrevételeitekkel, tapasztalataitokkal egészíthetitek ki a jegyzetet.